Harcok törtek ki Szudánban a hadsereg és a félkatonai erők között. A szombat reggel kezdődött összecsapásoknak több civil halottja is van. A milicisták megtámadták a hadsereg több támaszpontját az észak-afrikai országban, és azt állítják, hogy a nemzetközi repülőteret és az elnöki palotát is elfoglalták a fővárosban, Khartoumban. Szudán de facto vezetője a hatalmat másfél éve puccsal magához ragadó Abdel Fattah Burhani, aki egyben a főparancsnok is, cáfolja, hogy a rivális erők kulcsfontosságú helyszíneket foglaltak volna el. A szudáni csoportok és az uralkodó katonai hunta múlt héten nem jutott megállapodásra a hatalom átadásáról. Az Afrikai Unió, a vezető arab államok és az Egyesült Államok a harcok beszüntetésére és a polgári kormány helyreállítását célzó tárgyalások folytatására szólították fel a szemben álló feleket Szudánban.